Sziasztok és üdv mindenkinek! Ma egy nagyon hasznos témába vágunk bele, a magyar időhatározók világába. Megtanuljuk, hogyan beszéljünk a tegnapról, a mairól és persze a holnapról. Ehhez segítségül hívunk egy egyszerű kis idővonalat. Készen álltok? Akkor csapjunk is bele! Na, itt is van az idővonalunk. Képzeljétek el, mintha csak egy térkép lenne az időben. Látjátok, pont középen van a ma, vagyis a jelen pillanat. Ha balra megyünk, visszautazunk a múltba, itt van a tegnap és a tegnap előtt. Ha pedig jobbra indulunk, előre tekintünk a jövőbe, ahol a holnap és a holnap után vár ránk. Ez az 5 szó lesz ma a legjobb barátunk. Rendben, az elmélet megvolt, de lássuk, hogyan is működik mindez a való életben. Képzeljünk el egy kis történetet, ami egy parkban játszódik. Figyeljétek, hogyan használjuk ezeket az időkifejezéseket. Induljunk a múltból. Hallgassátok figyelmesen, lassan olvasom az első mondatot. Tegnap előtt a parkban sétáltam és a szép virágokat néztem. Oké, haladjunk egy napot előre az időben, közelebb a mához. A következő mondatunk így hangzik. Tegnap egy finom fagyit vettem az árusnál. És most ugorjunk egy nagyot a jövőbe. Figyeljétek, hogyan változik a nyelvtan. Holnap a padon ülve fogom élvezni a napsütést. Végül pedig nézzük meg a legtávolabbi jövőbeli pontot a mi kis történetünkben. Ez a holnap után. Holnap után újra meglátogatom a parkot és megnézem a fákat. Szuper! Most, hogy hallottuk az egész történetet, itt az ideje, hogy szétszedjük ezeket a mondatokat darabokra. Megnézzük pontosan, hogyan kapcsolódnak az időszavak az igékhez. Térjünk is vissza az első mondatunkhoz. Figyeljük meg alaposan, hogyan is működik a nyelvtan. Látjátok, itt a kulcs szó a tegnap előtt. Ez egy jelzés nekünk, ami azt mondja, hé, a múltban vagyunk. És emiatt az igéknek is múlt időben kell lenniük. Sétáltam, néztem. A magyar múltidő jele gyakran a T vagy a dupla mássan hangzó, ami nagyon hasonlít az angol igék id végződésére, mint a walked vagy a watched. Menjünk is tovább a következő példára. A logika itt is pontosan ugyanez lesz. A tegnap szó miatt egyértelmű, hogy ez is a múlt. Ezért az ige, a vettem, szintén múlt időben áll. Az angol megfelelője itt egy rendhagyó ige, I bought. Na de mi van az idővonalunk közepén? Hát persze, a ma. Ez a jelen, a most. Ha a mai napról beszélsz, egyszerűen csak jelen idejű igéket használsz. Mondjuk így, ma a parkban sétálok. Látjátok? Ennyi az egész. Ugye, hogy nem is bonyolult? Na akkor lépjünk át a jövőbe. Most váltsunk a jövő időre. Itt a holnap szó mutatja az irányt. Nézzük meg, hogyan épül fel ez a mondat. Ezt figyeljétek. A magyar jövőidőnek van egy nagyon jellegzetes szerkezete. Fogom élvezni. A fog segédige plusz a főnévi igenév. Ez nagyon-nagyon hasonlít az angol I will enjoy formához. A fogom szó gyakorlatilag ugyanazt a szerepet játsza, mint az angolban a will. És végül jöjjön az utolsó mondatunk. A holnap után szó is egyértelműen a jövőbe visz minket, de itt van egy kis nyelvtani érdekesség. Itt a dolog egy kicsit trükkös lehet, mert az igék meglátogatom, megnézem, ránézésre jelen időben vannak, igaz? De a igekötő és persze a holnap után szó együttesen jelzik, hogy ez bizony a jövő. Ez egy nagyon gyakori módja a jövőidő kifejezésének magyarul. A jelentésük pedig ugyanaz, mint az angolban, I will visit és I will watch. Nagyszerű munka volt! Most, hogy mindent ilyen szépen átvettünk, eljött a ti időtök. Próbáljátok ki magatokat. Szóval, rajtad a sor, itt egy kérdés kifejezetten neked. Mit csinálsz holnap? Használd, amit ma tanultál, és írd meg nekünk a válaszodat. Kíváncsian várom, mit terveztek. Köszönöm szépen a figyelmet, sziasztok!